800 lesz az első fordulóban a megkezdődő. De himnusz csak akkor jön, amikor jön ebbe a húszal. Következő program a másik pályán, a fogathajtó pálya melletti, istálló melletti pályán a lovasíjász bemutató lesz. Jó napot kívánok, tisztelt hölgyeim és uraim! Megkérjük a... Ez az alapja a lovasíjászatnak, amit az Amazon bemutat önöknek. Ezt úgy nevezik, hogy a háromfázisú lövés. Forgószék gyakorlatot láthatnak önök, ami nem egy könnyű feladat, mert mozgásból kell tölteni, közben kell szaladni, célozni, oldani és még célba is találni. Megfigyelhetik az összhangot, a szinkront, az egymásra figyelést, és ezáltal nyújtnak egy szép látványt, és vannak erősebb íjak. Lövés következik, ami nagyon fontos úgy a dobó részéről, mint az íjász részéről. Tehát, hogyha nincs összhangban az íjász a korongdobóval, akkor nem lesz sikeres a lövés, de amit láthatják önök is, nincs idő gondolkozásra, nem nézi a kezét, törnek, több vesszőt fognak be. Sikeresen is teljesítik a feladatot. Érdekességképpen a Bakos testvérek, ugye ők Csíkszentsimóniak, tehát háziak, idézőjelben meg lehet tapsolni őket. Fegyverviselésünkhez és harci kultúránk, és ez terjedt el, és reméljük, hogy majd elérődik az is, hogy olimpiai szakát legyen a lovasíjászat. Nem egy veszélytelen feladat, tehát egymásban meg kell bízni, hogy az íjász mindenki tartsa a pajzsot,
hogy a sok gyakorlat Somogyugrós. Tehát igen, egy tánc, néptánc is be van építve a gyalogos ijászatban. Ennek mi a lényeg? Az a lényege, hogy ugye a lónak van a vágtája és van a hódpontja, amikor minden négy lába levegőben van, és az ijász abban a pillanatban old, mikor a lónak a lábai a levegőben vannak, és ezt így ugyebár, hogy önök is látják, vagyunk, hogy a fiataljaink ilyesmivel foglalkoznak a 21. században, és azt, amit az iskolában tanulhatnának, vagy megtanulnak, azt élőben élhetik meg. Tehát ülnek, lovasiász nyerget használnak, tehát ezek az ősi nyergek, aminek a jellegzetessége a magos kápa elő-hátul, ami segíti a lovasiászt, ugye, mert kiáll a nyerekből, támaszkodik a kápában, és közben tud pontosabban tölteni, így is lehet pártázni, és így is lehet elsüteni, és van a logójuk. Ügyes. És Ivet is ügyes. Tehát aki fog...